Beléptünk a játékba, meg kell nyomnunk az Alt plusz Z gombot, ugye előjön ez a GeForce Experience felület, és mivel bekapcsoltuk a kísérleti módot, itt megjelent egy új funkció, mert ez eddig nem látszódott itt, ez pedig nem más, mint a játékszűrő. Ezt egyébként, ahogy láthatjátok, ide jön írva, hogy Alt plusz F3, tehát hogyha ebből kilépünk, és megnyomjuk az Alt plusz F3-at, akkor akár rögtön így is előhozhatjuk, de ha nem szeretnétek azt, akkor Alt plusz Z, játékszűrő, és végülis ugyanoda juttok. És nekem ugye egy stílus be is van állítva, ez állandóan, amikor elindul a farming, akkor ez rögtön be is töltődik ez a stílus, és fontos, hogy ez csak a farming szimulátorra. Tehát itt beállítotok egy játékszűrőt, ez nem azt jelenti, hogy az összes játékot szűrni fogja, az összes játéknak a színét fogja módosítani, hanem amelyik játék közben te állítjátok ezt a játékszűrőt, csak arra a játékra fogja ezt a videókártyátok alkalmazni. De hogy mit is csinálunk pontosan, igazából ugye itt van egy szűrő hozzáadása opcióval, ki kell választani azok közül az expozíciót, meg a színt. Ugye itt ebből ki lehet választani, nekem azért nincsenek itt, mert ezek meg ki vannak választva. Expozíció per kontraszt és a szín, ez a kettő opció kell nekünk jelen pillanatban. Kísérletezhettek a többivel is, nekem ez bőven elég volt, Stefánnak is több minden volt beállítva, mint ami jelen pillanatban nekem megvan, be van állítva, és meg is mutatom egyébként a beállításokat, hogyha nektek ez a színkombináció oké, akkor pontosan lemásoljátok az enyémet, és akkor teljesen jó lesz minden, úgyhogy itt van például az expozíció kontrasztot kinyitom, hát így van, hogy a megvilágítás 0%, kontraszt 49, kiemelt 49, árnyékok 6, gamma -8%. Tehát, hogyha hasonló színbeállításokat szeretnél, kontraszt, tehát szaturáció beállításokat, akkor ezeket kell onnan lemásolnod. Ugye meg is volt az expozíció meg a kontraszt, kinyitjuk a színt mellé, mert hogy azt így egymás alá meg tudjuk nyitni a kettőt, és akkor így minden látszik elég sokáig. Hát itt a színnél, az árnyalat szín az 30%-ra van megemelve, ez azt hiszem az alap. Ha bekapcsolod, akkor ezzel indul. Az árnyalat intenzitása az is 30%, ugye ez ilyen szaturáció lenne, az is 30%, ez is azt hiszem alapbeállítás. A hőmérsékletet egy picit lentebb vettem, mert túl sárgás volt a szín, nagyon ilyen meleg színek voltak, úgyhogy inkább itt levettem, hogy ez a kicsit lilásabb, kékesebb legyen a játéknak azon a rész, aminek nem kell ilyen sárgásnak lennie, például az út, azért szerintem az út most elég jól néz ki a játékban, mint az aszfaltos út, és az élénkséget egy picit fölvettem, tényleg csak egy fél egységnyit vettem rajta föl, és brutális különbség van így a játék között. Igazából meg tudom mutatni, srácok, én már nem is tudok ránézni a gyári játékra, mert annyival különb lett, és annyira hozzászokott ez a szemem, hogy tiszta furcsa abba játszani. Hát tulajdonképpen, mintha egy májbeteg játékról beszélnénk egyébként alapverzióban, úgyhogy ezt ugye már az első live alatt is mondtam, hogy nagyon furák a színek a játékba, olyan nagyon fakó, meg kicsit sárgás az egész, hát most akkor én ezt kikapcsolom róla, ezt a stílust, és voilà, ilyen alapból a játék. Ugye, ha ehhez van hozzászokva a szemed, akkor nyilván semmi, csak olyan picit fakó, picit olyan sárgás, kicsit olyan minden olyan paszteles, de úgy el vagy vele. Na de hogyha miután beállítod így a színt, és akkor összehasonlítod a kettőt, hogy wow, hogy ilyen is lehet a játék, aha, hát mindjárt más. Ugye nyilván nem mindenkinek tetszik, nyilván nem egyforma a szemünk, se az ízlése az embereknek, ezt mindenki egyénileg dönti el, hogy ő szeretne ilyet csinálni, vagy nem szeretne, neki jó az alapbeállítás, vagy nem, vagy milyen színekkel szeretne játszani, mert brutális módon el lehet állítgatni egyébként. Tehát meg tudom mutatni, hogyha mondjuk egy kicsit a szín intenzitáson húzunk lentebb, vagy föntebb, akkor már egész kék lesz, egy full kék, vagy éppen ilyen nagyon sárga. Úgyhogy ez a 30% itt meg is áll egyébként a csúszka, tehát hogy ez egy alapbeállítás. Szóval ezzel tudtok játszani bármelyikkel igazából, amit szeretnétek állítani a játékon. Én nekem ezek az alapértékek, amik itt voltak, ezek úgy a szememnek így tökéletesek voltak. Nyilván a monitortól is függ, meg mindenkinek más a szeme is, meg más a monitora is, még akkor is, hogyha ugyanaz a márka, ugyanaz a típus, a két panel között még akkor is lehet annyi különbség, hogy máshogy kell beállítani őket. Szóval mindenki magának be tudja lőni, nekem igazából a végeredmény a lényeg, az, hogy ebből, ami úgy nagyon nem tetszett, lett egy olyan színe a játéknak, ami iszonyatosan tetszik, és ezzel nagyon szívesen játszok ezzel a színekkel, mert